Szia! Ismét Piringer Lacival beszélgettem. Most az volt a téma, hogy átfutotta Amerikát, ezzel egy óriási teljesítményt tett le a ultrafutás asztalára. Egy óriási élmény volt, és ezt beszéltük meg vele és a kísérőjével, aki egyben a barátnője is, jegyese is. De még mielőtt megnéznéd a videót, ha még nem iratkoztál fel a csatornára, akkor légy szíves, iratkozz fel. És ha szeretnéd támogatni a munkámat, akkor a leírásban lévő Patreon linkre kattintva ezt meg is teheted, amit előre is megköszönök. Jó szórakozást! Mai vendégem Piringer Laci és barátnője, mennyasszonya Ebi. Örülök, hogy itt vagytok, nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Köszönjük. Egy kis információ a nézőknek, ugye Ebi nem tud magyarul, ezért majd a vele való kommunikáció az angolul fog folyni, az én nem túl erős angolommal majd. Oké, térjünk rá akkor erre a nagy futásra. Honnan jött az ötlet? Egy picit erről már beszéltünk, de igen. Akkor legyen kerete a történetnek. Honnan jött ez az ötlet, hogy ezt meg szeretnéd csinálni, és mi volt ezzel a célod? Hát a cél az tényleg az volt, hogy egy ilyen kaland legyen, egy jó emléket csináljunk a barátnőmmel. Közben pénzt szerettünk volna gyűjteni éhező gyerekeknek, mert hogyha egy ilyen dolgot csinál az ember, akkor jobb, hogyha nem csak önmagáért csinálja, hanem fel tud hívni figyelmet bármire. Ez a futás olyan, mint egy eszköz nekem, amit nem csak a sport szeretetért szeretném csinálni. Tényleg egy ilyen kalandvágy, bizonyítani saját magamnak, önmagamnak, mindenkinek, pénzgyűjtés, és tényleg, amikor elindult ez az ötlet bennem, hogy ez egy lehetséges dolog, egy kontinenset keresztül futni, akkor ez egy ilyen mag így beépült így az elmémbe, és így szépen így elkezdett így növekedni, és nem hagyott így békén. És akkor így már felhoztam az Ebinek, és meséltem rá, hogy hát lehet, hogy meg kéne csinálni, vagy hát nem is olyan lehetetlen, és akkor leültünk, megnéztük a térképet, és akkor egyre közelebb kerültünk, így kialakult ez a terv, és megnéztük a térképet, utcáról utcára végig kellett menni Amerikán keresztül, hogy ne legyenek olyan komoly meglepetések, mondjuk, hogy nincsen út, ahol lehet folytatni az utat, mondjuk ilyen csomó volt aztán, és akkor és utána bejelentettem a Facebookon, és amikor az ember bejelenti a Facebookon, vagy ilyen közösségi oldalakon a dolgokat, akkor már nincs visszaút, mert a nép haragja jön, hogyha nem csinálja meg, és akkor ez ilyen komoly, akkor már tudtam, hogy jó, ezt meg kell csinálni, mert szinte ilyen óvodából, ilyen óvodatársak így előjöttek így az életemben 30 év után, hogy de jó, ezt megcsinálod, meg a szülők, meg mindenki, meg családtagok. Ez jó ilyet csinálni, hogy kitenni egyébként ilyen közösségi oldalakra, mert akkor tényleg az ember így tudja, hogy érdemes most már megcsinálni, mert utána beég, vagy... Számon kérésem. Igen. Abby, what did you say when Laci said first time that, look, I saw this opportunity, I started thinking about to make this distance. What was your first reaction? I mean, obviously it's a very, very large project to try to accomplish. I don't think it was something that was like a surprise to me. It was like a slow growth. When he started running, he was constantly looking for new challenges. He would be, he started with a few miles when he started running out in the beginning, and then more and more. And he started running, like sometimes 15, 20 miles in South Beach over and over and over again. And, I think he was always looking for something to do a little bit bigger. And, this idea came about, I think, from like a documentary that you watched. Yeah, I just saw them, the Terry Fox. Yeah, on Terry Fox. And I think something kind of clicked in his head where he realized like this is something that we could do. So we kind of started talking about it. Once it came into more of a solid idea where, okay, we want to do this. We want to start planning this. This is his goal. We kind of really worked together, I feel like, to make it happen.
I mean, obviously, when your partner tells you that he wants to do something like this, it's a bit of a shock. It's a really, it's a huge project. But I think I don't know, we kind of like worked together and flowed on it and just made it happen. And it turned out, I think, surprisingly much smoother than I think anybody would have imagined. So I'm really proud of that. And I'm really proud of him. Yeah. But yeah, of course it's a surprise, but I think we worked together through the whole thing. So it was kind of like a slow growth, if that makes sense. Amazing. Laci, mi volt a teljesítésnek a terve? Tehát volt-e valami tervet, hogy ezt a távolságot mennyi idő alatt teljesíted, és hogyan jött ki ez a terv? Hát eredetileg én mindig azt mondogattam, hogy 75 nap alatt szeretném teljesíteni, és hát 78 lett belőle, ami nekem teljesen okés, mivel hogy most ilyen 3 éve, vagy akkor 2,5 éve futottam, nekem teljesen jó volt ez a 78 nap is. Úgyhogy majdnem sikerült a terv, volt egy sérülésem, és azért így kihagytam egy napot. Egy ilyen boka sérülés, valamit így meghúztam így a lábamban, és azt is azért, mert ugye a fényképezőgép előtt így bohockodtam, hogy csináljak ilyen napképet. Leültem nagyon sokáig, hogy így bevigyem a kalóriát, és utána egy hirtelen felugrottam, és oké, hát akkor, és az volt a baj. És akkor az volt, hogy azt a napot még lefutottam, de másnap már nem tudtam ráállni a lábamra, és akkor kivettem hogy csináltunk egy ilyen pihenő napot, és aminek igazából semmi értelme nem volt, mert amikor másnap felébredtem, még mindig nem tudtam ráállni a bokámra, tehát akkor tovább kellett menni, és így ki kellett belőle húzni, vagy nyomni, amit lehetett. Mert nem állhatok most meg hónapokig, hogy a lábam így összeszedje magát. Úgyhogy így sikerült, hogy nagyjából a terv, amit terveztünk. Oké. Abby, the plan. What was your task on this journey? What was your task? Yeah, just about everything but running. So we planned this together. I think when we started, our goal was to accomplish this run for him in the fastest time possible. So his job was really to focus on running, and my job was to organize everything else. So not just, from driving the RV, making reservations to sleep at night, making food, making sure that he had every supply that he needed, and we were able to stop in between his run for the day, at a proper place where we could purchase supplies and food, and making sure everything was stocked, but also like coordinating with, so like we had to run through a military base, for example, that wasn't open to the public. So my job in the background was to coordinate with the base in order to get like clearance for us to drive through and him to run through the military base, which is not open to the public, but just happened to be on the road that he needed to go through, was going straight through the military base. Otherwise, he would have to add like another 13 or 15 miles to go around it. And so we tried to save as much time and as much legwork for him to make sure that the route was as quickly as possible from A to B. I also took the photos, the videos, pulling over on the side of the road, explaining to the police what he's doing in the middle of nowhere, running on the highway, and, like talking to people along the way as well while he was out there running. So, I mean, I had a lot of jobs, but my main focus was to make sure everything else was taken care of. So he just was able to wake up, eat, start running, eat, and run some more and sleep. Oké. Laci, ez a verseny mennyire volt kötött, mennyire hivatalos? Most itt 2 dologra gondolok. Az egyik, hogy kellett regisztrálni valahol, hogy te ezt meg fogod csinálni, ezt a nyugatról keletre való futást, illetve kötve van-e ennek az útvonala? Nem, semmi ilyesmi nem volt.
Ez egy teljesen mi csináltuk a térképet, építettük fel, utcáról utcára mentünk végig. Pár ember már keresztül futott Amerikán, úgyhogy volt olyan rész, amit így másoknak is a térképét is egy kicsit így használtuk. Egy-két szakaszon, ahol mondjuk nem találtunk jobb megoldást, vagy az ő megoldásuk volt a legjobb, és akkor mi is azt használtuk, azt egy részeken. De hát egy ilyen köteg térképet nyomtattuk ki, remélem még megvan valahol egyébként emlékben, és akkor minden nap így lapoztunk, és akkor egy 40 mérföld, 65 kilométer körülbelül, és akkor így mentünk, és fogyott el a papír. Utcáról utcára végig kellett menni Amerikán, hogy megtervezni az utat, és nem kellett sehova bejelenteni. Egyedül volt az indián rezervátum, a Navajo Nation, ahol mondták, hogy így egy része nincsen megnyitva, és nem lehet turistáknak átmenni most a Covid miatt, de mi találtunk ott is egy utat, és itt sikerült keresztül futnunk. Úgyhogy nem kellett így bejelenteni. Meg ahogy mondta, a katonai bázison, ott kérni kellett engedélyt. Abby, I don't know what is your job, but my question for more than 70 days, it's a long time. How could you arrange this time for with your job? How could you miss these days in your job? So originally I've always worked in the jewelry business, and it just so happened to be that it was like a little bit after COVID, and they had eventually decided to close my place of work. So it actually ended up being perfect timing. It gave me a couple of months to finish everything that I needed to do with work. And, they eventually closed shop, and I had a few months more to kind of organize and prepare everything I needed for this trip. So I essentially, took a break from working and didn't go into finding a new job so that I could focus on this project, which I'm very happy that I did, because it was a truly amazing life experience. And I feel like lucky. Not many people have the opportunity to do something like that or take that much time off. It just so happened that it worked out in my schedule very well. So I didn't have to work. I didn't have a job at that time. So it was easy. Yeah. You are lucky. Laci, mi volt a napi terv, hogy lefutsz, és mi volt a napi terv az alvásra, illetve ugye most beszéltél előre erről a sérülésről, de ezen kívül volt-e valami, ami ezt az előre betervezett napi tervet felborította? Hát a terv az volt, hogy naponta 40 mérföldet, 65-70 kilométert szerettem volna futni, és persze volt, amikor nem sikerült, vagy volt, hogy többet is kellett futnom. Volt, hogy nagyon lelassult a napi tervem, mondjuk mivel egy ilyen erdő közepén ilyen bokáig érő hóba kellett futni, inkább így gyalogolni rajta. Akkor az volt, hogy ilyen nagyon mély homokos részre érkeztünk, ahol így ott is gyalogolni tudtam, csak nem lehetett futni. Egy ilyen, az Ebi ott nem is volt velem, hanem ilyen 20-30 kilométerrel később tudott így visszacsatlakozni az útra, ahol én mentem. Voltak ilyenek, hogy így elfogyott az út az ember lába alatt, és akkor nem nagyon lehetett így futni, és utána, amikor befejezed azt a nehéz szakaszt, akkor próbálod még naplemente előtt így behozni azt a maradék kilométert, amit terveztél, és valamikor sikerült, valamikor nem. A sérülés miatt szerencsére ez nem nagyon akadályozott, a sérülés egy nap volt, meg az elején még így nem egyből így megpróbáltam felépíteni. Első 2 nap az ilyen 70 kilométer volt, de utána egy kicsit így lejjebb lassultam, mert éreztem, hogy a testemnek kell egy kis ilyen rászoktatás, hogy hozzászokjon. Mert az első 2 hét, vagy másfél hét az olyan volt, hogy még a bokai dagad, még nem érti a testet, hogy így most egy ilyen őrült dolgot csinálunk, és nem fogunk megállni. De egy ilyen másfél hét után már itt teljesen ez lát, és a test így ráállt,
minden nap reggel 6 körül ébredtem, nem akartam korábban kelni, mert szerintem nagyon fontos volt, hogy egy jó alvás legyen, mert az a legjobb ilyen visszaépülés, vagy regenerálás. Regeneráció. És nagyon szerencsés vagyok az alvás terén, mert én nagyon jól aludtam, és annyi volt, hogy reggel 6-kor felébredtem. A nehéz az volt, hogy szinte ki kellett rugdosni egy a lakóautóból, mert hát az ember még reggelizik, hogy fetrengtem, meg nem volt kedvem visszamenni, és akkor kimentem körülbelül 7 óra körül, és 20-15 kilométerenként bementem, egy kicsit leültem, kalóriát próbáltam bevinni, és utána vissza. És ez nagyjából egy olyan napi 8,5 óra volt minden nap, és mentálisan sokkal nehezebb volt, mindig ezt szoktam mondani, mert ez így van. Mentálisan mindig tovább menni, és unalmas is volt néha. Hát sok minden átmegy az ember fején odakint. Igen. Abby, you said you had a lot of work, lot of to do, organization, preparation. Yes. But you had, I can imagine you had a lot of free time. What did you do in your free time? I mean, so it's not like you have hours and hours. In some times, you know, like I was, how do you say, like scouting the route before him. So sometimes I would go maybe a mile or two ahead of him to make sure, like, oh, if there was a turn ahead, I had to make sure that I was there to let him know that this is the way you go, not this way. In between, you know, I would be cooking, I would be cleaning. We also brought our dog with us. So I was making sure that the dog was walked somehow on the side of the road somewhere, or, you know, not in danger. But a lot of people feel like I had a great deal of time, like I was sitting in the RV waiting for him. But a lot of my time was really taken by making sure that we had, you know, like a place to stay for the night, making sure that the route ahead of us was clear and planned. Sometimes, you know, we would get there and the road would be closed. And I had to figure out in maybe a 10-minute span before he arrived to the RV or to the intersection, you know, what we need to do, whether we need to detour, whether we need to go through a closed road sometimes. So a lot of my time was taken up in between by just, you know, making sure he had food, making sure that the road was clear, taking care of things in the RV. And the rest of the time was, you know, maybe like trying to coordinate with certain companies. Like we had ASICS drop ship us a package of shoes in the middle of some post office in Missouri in the middle of nowhere. So, you know, just trying to do a lot of things in the meantime to make the day go smoothly. You know, sometimes I would be sitting in the RV listening to music, but most of my time was actually, you know, pretty full with my daily duties. I can imagine you made a good job. How do you say that is a good job? What you could make on this journey? Laci, mi volt a legrosszabb és a legjobb pillanat ebben a rettenetesen hosszú út során? Hát, oké, talán a legrosszabb, és ezt szoktam mondani, mert tényleg ez volt a legrosszabb, mikor ilyen hetekig kellett ilyen zuhogó esőben futni, az elég rossz volt. Nem volt esőkabátom, vagy megfelelő, és akkor nincsenek boltok, ahol futottam. El kellett térni egy olyan várost, ahol lehetett már venni valami felszerelést, és ott találtam egy ilyen teljes ilyen nadrágot, meg ilyen vízálló dolgot. Hát az volt a legrosszabb, rettentően, nekem kimerítő volt így, főleg így mentálisan, így állandóan jön a víz az ember arcába, napokig, szinte egy hetekig, nagyon lelassított a futásban. Szerintem az volt a legnehezebb nekem, és utána talán, amikor ilyen hegységeken kellett átfutni Arizonában, az is eléggé ilyen nagy kihívás volt, mivel én még soha nem futottam előtte, még ilyen kisebb dombokon sem. Mivel én amikor elkezdtem futni,
akkor én Miami-ban futottam, és egész Florida ez egy ilyen lapos terület, úgyhogy ott nem lehetett ilyen gyakorolni ilyen hegyeken, meg ilyen terepeken, úgyhogy így elég nagy meglepetés volt, mikor így Arizonában így a hegyeken kellett futni, az is kihívás volt, és a legjobb szerintem így, most már így utólag az egész így nagyon jó. Ez nehéz így elmondani, mert tényleg egy óriási élmény volt így egyben. Amerika nagyon egy ilyen sokszínű hely, és nekem nagyon tetszettek az ilyen nemzeti parkok, meg ilyen óriási erdők, de közben voltunk ilyen farmland, ahol csak ilyen farmerek élnek Oklahomában, és tényleg ilyen egyenes utak vannak ilyen 100 kilométerenként, semmit nem lehet látni, csak teheneket, mondjuk 2 héten keresztül. Az is nagyon érdekes volt. Így tényleg az egész egybe volt érdekes. Nagyon sok ilyen szellemvároson futottam keresztül, ahol körülbelül egy ilyen elhagyatott városok, ami a régi 66-os úton volt, és mivel már felépítették az új, ilyen nagyobb, modernebb autópályákat, már senki nem megy ezekre a régebbi kis városokban. Úgyhogy itt teljesen ilyen horrorfilmszerű helyeken kellett átfutni, pár öreg, idősebb ember lakott már így a városokban. Én nagyon érdekes volt az egész így egyben. A legjobb, nem is tudom. Nem a vége volt a legjobb, mikor beértem a Central Parkba. Azt szinte egy fel sem fogta az agyam, hogy vége van. Egyébként csak most jutott eszembe, hogy amikor a gyerekeim kicsik voltak, szerették nézni a Verdákat, és csak bepattant az agyamba, hogy ez a régi 66-os út, ez keresztül megy Amerikán, nem? Nem jutott az eszedbe, hogy a 66-os úton menj végig, az is egy Amerika átszelő lett volna. Igen, nem is tudom, hogy mi volt az oka, hogy az volt, hogy az úton az úgy ment, hogy néha hogy ez a 66-os út, és akkor letértünk róla, és akkor vissza. Egyébként nem emlékszem már az okára, vagy megkérdezhetjük az ebét, vagy én megkérdeztem, vagy te is megkérdezheted, mert nem tudom, hogy mi volt az oka. Lehet, hogy valószínűleg az volt az oka, hogy nem lehetett valamiért, vagy már nem létezett az út, vagy valami megszakította az utat. Mert itt is volt olyan, hogy mondjuk egy ilyen aluljárókon, ilyen elhagyatott aluljárókon találtam meg az útnak a másik felét, vagy egy ilyen kisebb ilyen sivatag, ami már úgy nézett, ilyen nehéz volt néha összekötni a két utat, mondjuk, hogy valami volt középen, ahol így könnyen el lehetett tévedni. Na, megkérdezzük Ebbit. Ebbi, we are talking about the Route 66. I asked Laci, why did not you made this journey on this old Route 66? So it is so authentic. Yes, it's historical for one, but also logistically, it is illegal in the United States to be running on an interstate. And it was hard to find a single road that was able to go through the entire country that was within a certain, like the cars were able to drive within a certain mile per hour, where you were legally allowed to walk or run across. So Route 66 is a historical highway. It was the first highway that was ever built that essentially crossed, the entire country. And then eventually, as time progressed, you see like larger interstates where, more traffic and more cars. The reason why we chose Route 66 is because he was, able to go through the majority of the country legally, walking or running. You're allowed to do that on the side of the road, whereas on the interstates like I-40, for example, which goes through the majority of the country, you are not allowed to have any type of walking or running on the side of. So that's one reason. The second reason is also, you're passing through a lot of really interesting towns. Aside from the major cities that we would go through, you would see a lot of small towns that were almost like stuck in time. There were places that we visited that I think, most Americans have never gone to or, realized exist. It's like a town almost that you see in a movie. Where, these used to be, some of them are still beautiful little towns, and others were, thriving towns when Route 66 was a main highway and people would use it to cross the country. And now there all are alternatives. And so you see the towns that have slowly over time kind of turned into ghost towns almost. Yep. Some succeed and some don't. So it was really interesting and really
for me, eye-opening because, you know, I've lived in America and South Florida my entire life, and I've traveled, you know, throughout the United States, but I didn't really ever experience something like this, or going through these type of towns where I think most people would not go unless you had family there, or, you know, a very specific reason to be in that place. So I think that that was really interesting, and I'm glad that we chose that route because it took us through some amazing, amazing places, national forests, the Indian reservations, just some really outstanding places. So those are, you know, there's two reasons I think why that was the route that we chose, but mainly because it was the longest way without having to detour too much, that he was able to legally run along that road. Abby, did you have any unexpected event on this journey? What was very surprising and you had to organize immediately because was not planned? Yeah, absolutely. I mean, we always have little things, but what rings out in my mind, or what I remember the most strongly, is somewhere in between, I think, California and Arizona, there was a piece of road, of the highway, that was closed. Oof. So, you know, you had to detour onto the interstate, was the only detour, which he could not go through in order to get to the other side where we needed to go to continue our route. I remember it very distinctly because I remember seeing, you know, these huge yellow signs saying, you know, the road is closed, do not go here. And I know, because I'm, you know, planning the route, that the only other way is through the interstate. So I'm waiting for him at the end of the road, having a miniature panic attack, waiting for him to come by and figure out what we're going to do. In that meantime, I had seen a car that was coming out from the road that was closed, because there was a very small town that was actually located in that closed road where they had residents. And I, you know, had a conversation with him, and I asked him, you know, is this safe to go through? Can we get through to the other side? And so the gentleman told me, you know, yeah, you'll be okay. You know, hopefully if nobody, you know, stops you, like the police or something like that, you should be fine. Luckily, it was a Sunday. Most people weren't working. We decided to go through. It was okay for most of the way, but I remember it very strongly because there were these small bridges that were on the highway that you were not, you know, you couldn't cross with a car. So you had like this dirt road that went around to the other side of the bridge. And I'm in an RV, which is relatively large and not really meant for, you know, like off-road, you know, driving. So he's running, you know, along the way, and I'm in this gigantic RV. It's big box going like this, you know, on these rocks and a dirt road on the side to get to the other side of the road. Like, you know, 10 or 12 times we had to kind of take these little detours, and I was praying that, you know, I didn't like explode a tire or, you know, break the RV and, you know, we're, you know, out of luck for the whole rest of the trip. So things like that we've encountered, and, you know, small things along the way. Most of it, I think, was very, very smooth. That's just what I remember because I was the one driving my RV like it was a dirt bike, basically. But we would have things like that. Most of it was you know, pretty easy to get around, but that's what I remember. Abby, did you have any dangerous moments? Most things I think were pretty safe. I mean, in my opinion, I feel that the most danger was for him, and it was mostly because there were many roads that didn't have like a shoulder for him to run on. So essentially he was running on the same road as the cars were driving, and they were driving very, very close at very, very fast.
And, you know, this is places where, you know, people aren't walking normally. Even though it's legal, it's not like you're in the middle of nowhere. It's a 2-lane highway. And, you know, the car's coming 100 miles an hour, and he's not expecting to see a human being in the road. So for me, I think that was the most danger. And then, like, you'd have people in the Indian reservation tell us not to run at night because they were like mountain lions in the, you know, and like we would run in California in the beginning, and there would be you would hear at night like howling from like coyotes or wolves and stuff like that. So I mean, I wouldn't say that was like imminent danger, but it was something that we thought about. And dogs, so many dogs. I think Snake? he actually got bit once or twice. Snake, did you see snake? Yeah, én láttam, igen. Dead Kígyó. snakes. Well, maybe a few. De csak ilyen kisebb ilyen kígyók voltak, így elsuhantak így a lábam alatt, így a fűben. Elsönnyogtat. Laci, milyen volt a... Oké, mondtad, hogy nem az a legszebb pillanat, de azért mégiscsak egy, ha nem is a leges-leges, de egy nagyon fontos momentum, amikor beérkeztél a célba. Milyen volt beérkezni? Nagyon pozitív dolog volt. Szerintem így napok kellettek, hogy így az agyam így felfogja, hogy ennek most már vége van, ennek a futásnak, és nem kell többet futnom. Nagyon jó volt, mert utolsó napra egy félmaratont hagytam, így a helyi futók tudtak hozzám csatlakozni, páran csatlakoztak, és voltak akik nem akartak futni, várhattak engem a Central Parkban. Úgyhogy ez tök jó érzés volt, hogy haverok, meg más futók, idegenek megjelentek, és így támogattak ezen a speciális utolsó pillanatban. Tényleg ilyen szép melengető volt, nagyon-nagyon jó érzés volt. Meg az, hogy tényleg akkor ez sikerült, ez most vége van, ez egy... De tényleg nekem napok kellettek, hogy ezt felfogjam, és akkor utána nem bűntudatom volt, ha nem futok többet, vagy most... Az egy külön dolog, hogy utána hogyan jöttem vissza a valóságba, mert 78 napig tényleg ilyen remete életet éltem, így elszigetelve az emberektől, nem sok emberrel találkoztam, így furcsa volt utána visszajönni. Én előtte 1,5 évig minden egyes nap futottam, és utána tényleg így nem értettem, hogy most nem futok, hát ez ilyen nem ilyen depressziós, de voltak ilyen érdekes ilyen pillanatok, hogy így visszajönni a valóságba. Egyébként létezik ez a fogalom, de persze sokkal kisebb távoknál, tehát akik nagyon tudatosan és nagyon hosszan készülnek egy maratonra, akkor létezik ez a kifejezés, hogy maraton utáni depresszió. Tehát vannak olyan emberek, akiket megvisel az, hogy nagyon sokáig és nagyon tudatosan készül egy ilyen eseményre, elvégzi, és utána nem tudja, hogy most mit kezdjen magával. Hogy most igen, így elérte a célt, és akkor most mi a következő dolog? Hát én rengeteg ilyen embert látok egyébként magam körül, ilyen sport emberkéket. Igen, ez... Okay, Abby, the hardest question. If you have only one sentence, what you have to say about this journey, what would be that? More than a run, it was an epic life adventure. Correct. Következő ilyen esemény, ilyen hasonló nagy. Most oké, lesz neked ez a 24 órás Margit-szigeti, az sem elhanyagolandó, az is egy óriási teljesítmény, de ami extrémnek minősül. Tehát van-e valami terv, ami már létezik is a fejedbe, és nyilvános, tehát nem... Vannak tervek, de még nem nyilvános, az a baj. Nem tudom elmondani, mert azért nem szeretném még elmondani, mert még nem biztos. És akkor nem akarom, hogy elmondom, és akkor utána meg nem csinálom meg. De van egy terv, amit már nagyon erősen érzünk, és úgy volt, hogy egyébként lehet, hogy ebben az évben úgy volt, hogy meg lehetett volna csinálni ebben az évben, de nem tudjuk, mivel költözünk haza Magyarországra, és így egy költözés, meg ez a futó projekt így túl sok lett volna egyszerre, meg arra fel kell készülnöm, normálisan kell edzeni, úgyhogy talán jövőre lesz egy ilyen nagyobb futás, talán hasonló, mint ez az amerikai futás volt. Számomra egy ugyanolyan nagy, vagy talán még nagyobb is. Teljesen máshogy kell majd edzenem rá, mert ez egy másfajta futás lesz.
rövidebb, de sokkal magasabb helyen lesz. Úgyhogy ennyit tudok róla elmondani sajnos, mert még tényleg nagyon nem biztos, de 24 órás futás, az nekem egy óriási dolog, mert tényleg azért én 3 éve kezdtem el futni, úgyhogy én nem vagyok ultrafutó meg ilyenek, én tényleg még egy hobbifutó vagyok, hogy nekem az is egy nagy dolog lesz. Oké. Utolsó kérdés, ez mind a kettőtöknek szól, elmondom magyarul, és aztán utána te meg mondd el Ebinek, és mind a kettőtöktől várok egy választ, jó. Hogy ez a 78 nap, ez hogyan változtatta meg a ti kapcsolatotokat? Tehát milyen irányba és milyen mértékbe, és így, ha ezt szavakba lehet önteni, akkor öntsétek szavakba, hogy mit változtatott meg így a kettőtök között ez a 78 együtt töltött nap. Okay, I'm going to translate this for you. Okay, how did 78 days changed our life? What way? I think that for me and for you is very different experience and how it's changed our lives. I think for me, it's really opened my eyes up about, how I want us, I guess, to live our lives. And I think that we never really appreciated as much as we did through this experience, just being outdoors, being, doing things in life that are, more adventurous. That's what makes life interesting. Just kind of like having more of these type of experiences, I think, are so important. Seeing different aspects of the world or the country, depending on where you are, that you didn't know existed before. For me, that really opened my eyes and made me realize that I think a lifestyle change is so important to, appreciate maybe different things in life, having more experiences like this, having more adventures, doing things that, that are big dreams, and being able to figure out a way to make those dreams happen. I think for me, that's how it changed my mentality is just, changing the way you want to live your life and what you want to do with the time that you have. And for me, that's, filling it with more experiences like this and hopefully with you. Thank you. And just one moment. You could see with your own eye that a man can have his dream. If he has a plan, he can make it. And now you could see with your own eyes. I can't even explain to you, like, you have to understand that for somebody like, not for anybody really, but for example, with Laszlo, coming from a background that has nothing to do with sport and to accomplish something, for me, this is a huge accomplishment, but to accomplish something of this size in such a short period of time, you really see firsthand, for me, what you are capable of as a human being, not just physically, but I think mentally, because mentally, I think this was the most difficult. And I think that's what a lot of people have a hard time overcoming is, mentally being able to push through, your challenges to get to the other side. But truly, we are not, I'm not an experienced crew person. And, for his time, I think you've been running maybe a little over 3 years to do something like this. It's such an example of, if you really want to do something, you can make it happen. There is no excuses. If you really want something, you can figure out a way to do it, and you can do it. It's totally possible. So I think that's that's amazing to me. Exactly. Thank you. Thank you. Laci, your turn. Ja, ugyanez, hát ezek után elég nehéz lesz, mert mindent igazából egy kivesédet átment rajta. Tehát, hogy mit adott nekem ez a 78 nap? Hát szerintem ez csak egy ilyen ajtót nyitott meg a szemem előtt, amit ugyanúgy ő is mondta, hogy tényleg bebizonyította, hogy bármire képesek vagyunk, mentálisan és a testünk is így meglepetést tud okozni,
és olyan dolgokra képes, amit még korábban el se tudtam volna képzelni. Hát ez egy része, de én szerintem ettől az egésztől jobb ember lettem, és segíteni szeretnék másoknak, hogy ők is élvezzék és átérezzék, hogy mennyire jó a sportot bevinni az életbe. Nekem ez azért fontos, mert én korábban tényleg semmit nem csináltam, ami a sporttal kapcsolatos. Zenész vagyok, ilyen művészfigura, úgyhogy teljesen az ellenkezője így a sportnak, meg a hajnali futásoknak. Úgyhogy nagyon jó lett az életem a sporttól, és tényleg azt szeretném, hogy minden több embernek meg tudjam adni azt egy kis lökést, kis motivációt, amire szükségük van egy odakint, és nekem ez a legfontosabb, és nem az, hogy mondjuk versenyeket nyerjek. Úgy körülbelül ennyi. Én úgy érzem, hogy nekem csak most nyílnak ki így az ajtók, és én 39 éves vagyok most, és olyan 43 éves koromra, hogyha ezt folytatni fogom, akkor talán így versenyek szinten így talán egy ilyen, akkor visszamehetünk majd erre az ultramaraton beszélgetésre, akkor már mint egy ilyen ultramaratonista talán. Okay. Abby, Laci, thank you very much. That was an amazing adventure, amazing story. I am very, very, very proud of you. And I am very, very happy that we could speak about this. And I will keep my eyes on you, and we will speak for sure next time again. Thank you very much again. Nagyon köszönjük. Thank you. Have a good day. Ha tetszett a videó, akkor ne felejts el egy lájkot adni rá. Itt feliratkozhatsz a csatornára, és akkor minden új videóról értesítőt kapsz, nem maradsz le semmiről. Ha ilyen és ehhez hasonló videókat szeretnél nézni, akkor az itt lévő ajánlóból megteheted. Köszönöm, hogy velem tartottál, találkozunk legközelebb.